Köszöntöm kedves nézőinket! Itt vagyok V. Clint Eastwood Soma rezidenciáján, és sikerült elkapnom az új mozifilm főszereplőjét, Havasi Gyopár Juniort, és most készítenénk vele egy interjút. Jó napot! Üdvözlöm! Mi a véleménye, hogy sikerült az új mozifilm? Hát végeredményben azt hiszem remekül, bár van egy óriási probléma vele. Ezután már nem akarok megnézni egyetlen filmet sem. Nem gondolom, hogy lesz még bármi olyan film az életben, ami ennek a nyomába érhet. Köszönöm. Mennyire tudtak együttműködni a rendező úrral? Hát nem szeretném leminősíteni, rendezőnek csapnivaló. Nyilván, hogy nekem köszönhető ez az egész film, hogy ilyen átütő sikert aratott. Viszont más téren nagyon jól kijövünk. Értem, köszönöm. És hogyan tudott azonosulni a szerepeivel? Hát nyilván önmagamat játszottam mindegyikben. Remekül. És maga szerint ki alakított a legjobban a filmben? Nehéz így ezt megmondani. Nem tudom, hogy melyik szerepemet sikerült a legjobban eljátszanom. De azt hiszem én. Igen. És sok kritikus nem értette a filmnek a jelentését. Ön szerint mi az üzenete? Nevetséges. Szerintem, aki nem érti ezt a filmet, az számos. És az előző filmjével összehasonlítva, ön szerint melyik volt az átütőbb? Azt hiszem, az eddigi filmjei közül voltak a legjobbak. És mikor láthatjuk az új mozifilmet? Holnap este vetítjük. Jó. Egy szűk körnek. Ezután majd csak 2016-ban. Jó, mert mindenki nagyon várja, hogy nem csodálkozunk. bemutassuk az új filmet. Köszönöm szépen a riportot.